következik. Hogyan élj túl, ha nincs orvos, és ha van, még inkább a fenntartható integrált medicina a mindennapokban címmel tart előadást. Köszönjük szépen akkor. Mehetünk akkor? Jó, indítom az órát. Szuper. Oké. Először is nagy-nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki megjelent ezen a kissé hűvös szeptemberi napon. Mi vagyunk a Jonas Therapy Clinic Dubájból. Én magam dr. Jónás Attila vagyok, aneszteziológus és intenzív terápiás szakorvos. Integratív medicinával is foglalkozom, és családommal, párommal, Miheller Mónikával és Kincsővel érkeztünk erre az előadásra, illetve holnapi napra is. Szóval elődünk egy társcég volt, illetve van is, ez a Dr. Jonas Med UK-ból, itt látható ott lent a honlap címe, és eredetileg online konzultációkat kezdtünk úgy, hogy nyugati eszközökkel mérjük fel a beteg állapotát, és követjük is nyomon, online történnek a konzultációk, és gyógynövényeket adtunk nekik kínai medicina alapokon. Ezt fogjuk most továbbfejleszteni úgy, hogy Dubájban egy integratív fájdalomklinikát hozunk létre, és ott tudunk a betegeket célzottan kezelni, útrangvezérelt fájdalominjekciókkal és gyógynövényekkel. Szóval ez lesz az elkövetkezendő hónapok terve és tevékenysége. Szóval ezzel az előadással szeretnénk megismertetni a közönséget egy olyan alapvető, integrált, de mégis vízalapú platformmal, amellyel az integratív, illetve az alternatív medicina valamennyi szereplője megtalálja a helyét. Legyen az szó, majd látjuk DMSO-ról, ivermektinről, hidroxikloroquinról, gyógynövényről egyaránt. És hogyan lehet őket nem harcban tartani egymással, hanem kibékíteni, és mindenki megtalálja a helyét, és így fogunk előre haladni. Szóval, ez egy olyan alapvető túlélési patika platform lesz, amivel segíthetünk a mindennapokban, mint bonyolult klinikai helyzetekben is helytállni, legyen akár egy szklerózis multiplex, egy szívelégtelenség vagy egy rák. A célunk nem egy új módszer eladása, nem találjuk fel a kereket, vagy akár a régi iskolák bírálata, hanem egy olyan közös értelmezési mező kialakítása, ahol a biofizika, a biokémia, a gyógynövénykémia és a diagnosztika újra találkozhatnak. Ez egy orvosok számára is érthető és integrált vízalapú platform lesz, amit előzőleg professzor Gerard Pollack és Kelleremer Miklós tanár úr Pécsről, valamint Luc Montagnier Nobel-díjas professzor is kutatott és foglalkozott vele. Mindezt mi itt a gyógynövénykémiára építettük. Tehát olyan egyszerű gyógynövényeket magyarázunk, mint a gyömbér, a fahéj, a görög széna, vagy az egynyári üröm. Egyszerű dolgok. Mi nem a receptorokat fogjuk újra definiálni. Azok jó helyen vannak, úgy, ahogy vannak. Az akut kémia és az akut gyógyszer, akut szintetikus kémia és gyógyszertan nélkülözhetetlen a betegellátásban. Ezt tudjuk akutan. De mi a helyzet a krónikus dolgokkal? Erre fogunk foglalkozni. Mert a krónikus kép az már sokszor árnyaltabb, sok szemetet termelünk, nem fenntartható a medicina, és így hosszú távon igazán jelentős életminőségjavulást nem érünk el. Szeretném hangsúlyozni, hogy mi csak a növényi kémiát vizsgáljuk, és azt, hogyan rezonálhat ez a víz és a sejtmező koherens logikájával. A kérdés nem az, hogy a gyógynövény hat-e. Hat. Évezredek óta hat. Ott a hagyományos kínai orvoslás, ott van az Ayurvéda, ott van az ősi magyar szkíta medicina is. Itt az a kérdés, hogy mi meghalljuk, amit a gyógynövény akar mondani. A gyógynövény nem olvasta a modern gyógyszerkémiai és legújabb guideline-okat. Fogalma sincs róla. Az csak teszi a dolgát, ha bevesszük. Egy rövid kis kitérés a kerecsensólyom. Hogy jön ez ide a logóban? Itt látják a kerecsensólyom logóját, ez a mi logónk. Ez a kép pedig a Dubai Union metró megállóban készült, ahol látható, hogy egy arab úriember fogja a kerecsensolymot. Itt pedig középen egy vörösbegy látható. Induljunk el a kis vörösbegytől. A jelenlegi kutatások is már bebizonyították professzor Rupert Sheldrake vezetésével, hogy a kis vörösbegy
mint vándormadár szemében vannak kriptokróm nevezetű fehérjék, ezek kis kvantumiránytűként működnek, amelyek a Föld geomágneses terét tudják olvasni, és ezáltal tájékozódik a madár. A kerecsensólyom, itt kicsit csatolok a mitológiához. Ugye a kerecsensólyom megvan a magyar, és megvan az arab mitológiában is. Gondolom tudják, hogy milyen házban vagyunk, turulháznak hívják. Hát a turulház, a turul, az a kerecsensólyom, mint faj. És a kerecsensólyom az arab világban, illetve a magyar világban is a bátorságot, az égi útmutatást, az isteni rendet, a szellemvilág, az Isten akaratát hozta le a földre, és ezt követték az arabok is, és ezt követték az ősmagyarok is, és szkiták is valószínűleg. Ezért választottuk mi a kerecsensólymot ide a mi logónkba, mert szeretnénk ezt a régi tudást visszahozni, és kibékíteni a jelen fitokémiájával, gyógyszerkémiájával és növényi kémiájával. Szóval az égi madár minket a fenntartható medicina irányába vezet, kelet és nyugat találkozásához, nem csak földrajzilag Dubájban, hanem gondolkodásban is. Mi nem találjuk fel újra a kereket, ahogy mondtam, azonban elindulva a kínai medicina nyomdokain, ami jelenleg a legjobban dokumentált ősi gyógynövénymedicina a világban, megfejtettük ennek a működési elvét, és ezt bármilyen legyen az beduin medicina, vagy magyar szkíta medicina, vagy ajurvéda nyomdokaira le lehet fordítani, és ezért így lehet ezen a vízalapú platformon meg lehet jósolni a gyógynövény mellékhatásokat is, és le lehet képezni a gyógynövények hatásait. Említettem már az imént, amit ki van írva a diára, ezek a kihívásaink. Szeméttermelés egyre több van, életminőség nem igazán javul, költségeink az egekben vannak, és hát a megoldás az integratív medicina lehet. Akutan használunk szintetikus gyógyszereket, és ezt összekombináljuk gyógynövényekkel, és ezt követjük nyomon, mint laboratóriumi eredményekkel, mint képalkotókkal, a nyugati medicina eszközeivel, és így igyekszünk segíteni a betegnek. Nagyon fontos lesz itt a pszichológia. Pszichológiai támogatás folyamatos utánkövetéssel, és a pszichológiai háttér problémák megoldása. Legyen az egy rák, akik legtöbbször egy traumazárványként jelennek meg, legyen az egy autoimmunbeteg, aki legtöbbször áldozatszereppel jön, vagy bármi más hasonlatos krónikus megbetegedés. Láthatjuk egy új hajnalt. A sejtmembránok, a sejtalkotók és a hozzájuk kapcsolt vízrács lesz a mi közös platformunk. Ez az a közeg, ahol a szintetikus gyógyszerek és a növényi kémia hatásai találkozhatnak. A klasszikus farmakológia többnyire a jól ismert receptor-ligand modellben gondolkodik, ez itt teljesen rendben van. Mi ezt nem bíráljuk, fantasztikus dolog, de mi látjuk, hogy emellett ennél van egy mélyebb szint a gyógynövények számára, ez pedig lesz a vízkoherencia. Ez az a mező, amin a gyógynövényeink hatnak, ez képes lehet a jeleket felerősíteni, és az egész sejtet, sőt a szervezetet is összehangolni. Amikor gyógyszereket használunk, itt van például az amiodaron. Ismerjük az amiodaront, vagy a levozimentánt. A hatásuk, tudjuk, jó, receptor, fantasztikus dolog, ezt nem is vitatjuk. Ugyanakkor, ha ez hozzáadok egy gyógynövény, például egy krónikus szívelégtelenség kezelésében, ezek az emberek általában feldolgozatlan érzelmi traumákkal jönnek hozzánk, tehát végig vissza kell fejteni, hogy milyen gyászreakció jelenik meg az ő életében. Például idős bácsinak meghalt a mama, és ezért lett egy szívelégtelensége. Megtörtént, semmiféle előzménye nem volt, hirtelen leesett az erekciós frakciója, és ezt kellett visszaállítani, és pulmonáris hipertenzió, tehát a tüdő magas vérnyomása jelentkezett. Szóval ehhez, ha adunk gyógynövényeket, például skizandrát vagy cornus officinaliszt, ez nem egyszerű molekulákként hat, hanem ezek információcsomagok lesznek, amelyek mint egy aláírással rendelkeznek, ezek fogják stabilizálni a vízrácsot, segítik a képződött biofilm
emésztését, a biofilm fontos lesz. Összes post-covid, post-Lyme disease, az összes ilyen krónikus dolgok, például nekem most egy kicsit az orrom sinusitisem van, ez is biofilm gyakorlatilag, egy biofilm termelés következménye. Ezt a nyugati medicina egyáltalán nem tanítja. Szóval ezt fogjuk majd szintén vizsgálni, hogy mi lesz az a biofilm szindróma, kínaiak úgy hívják, hogy dampness, azért, mert hozzáragad mindenhez, és sok inaktív metabolit, legyen az egy glükóz a cukorbetegség esetében, legyen az egy karbamid-keratinin egy veselégtelenség esetében, egy ammónia legyen egy májéktelenség esetében, a sor végtelen szinte. Egy a lényeg, hogy ha leesik az energiaszint a sejtben, vagy hogyha túl magas a trauma, ami szétveri a környező szöveti struktúrákat, mindenképpen inaktív metabolitokat fog eredményezni, és ezeket kell lebontsuk szépen lassan. Tipikus példája egy szárító növények, mi lesz a kamilla. Mindenki ismeri a kamillát. De a gesztenye is ilyen. Sőt, mondok egy nagyon érdekes dolgot az amiodaron is. Az amiodaronnak is megvan egy olyan hatása, hogy szárítja a biofilmet. Erre van evidencia. Szóval így lehet összeilleszteni a platformot. Meg fogom mutatni, hogyan. A kérdés nem az, hogy gyógyszert vagy gyógynövényt használjunk. A kérdés az, hogy hogyan tudjuk őket használni úgy, hogy ezt a vízrács platformon egymást erősítsék, előrejelezhető módon, és ne pedig kioltsák. És innen nyílik meg az út más alternatív medicinára irányok felé. Gondoljunk a DMSO-ra, vagy a dimetilszulfoxid, az egy egyszerű szulfáttartalmú cucc. Ennek hosszú távú alternatívája a fokhagyma. Mindenki ismeri a fokhagymát. A fokhagyma semmi más nem csinál, mint visszaállítja a vér iszaposodását, amikor ugye a gyulladás jön, a vér iszaposodik, leül, látjuk is, hogy most nem akarunk kinyitni a számat, a nyelv alatti vénák megduzzadnak, és iszaposodik a vér, de az előző kollégák is említették a süllyedést, a vérsüllyedést. Hát ugyanez, erythrocyte sedimentation rate. Ez ugyanaz. Vériszaposodás. Kínáljuk úgy hívják, hogy blood sludging, blood stasis. Megáll a vér. És minél jobban megáll a vér, annál rosszabb lesz a keringésünk, hideg kezek, hideg lábak, adrenalfatig jön, és ezt szépen be kell mozgatni. Mivel mozgatjuk be? Csípős gyógynövényekkel. Csípa, paprika. Néha oda toaleten is ismerjük. De lényeg az, hogy ezzel tudjuk mozgatni. Minek az alternatívája? Aspirin. Aspirin. Ennyire egyszerű. Szóval, ez majd egy érdekes dolog lesz, egyébként fogunk beszélni az aspirinről. Fantasztikus dolog. A különbséget, amely jelenleg én látom klinikailag, hogy az aspirin az egy bináris rendszerű cucc, tehát vagy működik, vagy mint visz mindent, vagy semmit, című fejezet. A gyógynövény az hangolható. A beteg éppen adott klinikai állapotához hangolható. Külön esetleg be kell keverni, néha többet kell adni, néha kevesebbet, figyelni arra, hogy ne legyenek bőr alatti bevérzései, ne legyen véres vizelete, ha esetleg más antikoagulást, véralvadásgátlót szed, hozzá kell tenni, és ennyi. Szóval, menjünk tovább. DMSO-t említettem, egyszerű szulfátforrás, de meg fogja találni a helyét a hidroxiklorokvin is, nem feltétlenül a mai előadáson, a holnapin is ennek a barátibb változatával, ahol tudunk egy közös beszélgetés is folytatni, szívesen fogom majd várni önöket, akit érdekel. Szóval visszatérve ide. DMSO, hidroxiklorokvin, ugye, ami stabilizálja a lizoszomális membránokat és gyulladást csökkent, az ivermectin is, és erre ezt meg lehet googlizni, mindenkinek ajánlom, nézze meg Google-be, ott lesz az eredmény. Szóval, mindenki megtalálja helyét, a homeopátia is. Homeopátia fantasztikus dolog, egyetlen probléma van vele, elfelejtettük az eredeti érzelmeinket egyáltalán észrevenni. Mit érzek? Hiába hozza föl a homeopátia a tényleges rezgést, ha egyszer én annyira elnyomom a kapcsolatot a lelkemmel, hogy képtelen vagyok feldolgozni az eredményt. Erre azt mondják, nem működik a homeopátia. Dehogy is nem működik, csak éppen nem olvasom az érzelmeimet. Helyettesítő érzelmeket használok, nem pedig az eredeti érzelmeimet. Milyen helyettesítő érzelmekről beszélek? Örömködés, bosszankodás, önsajnálat, áldozatszerepek. Ahelyett, hogy örülnék, hogy érezném a félelmemet, hogy meg tudnám mondani a feleségemnek, hogy te, most én félek. Mitől félsz? Oké, beszéljük át. Szóval, visszatérve ide a dologra, szóval ez az a szint, ahol integráció lehetséges, nem ellentétben, hanem kiegészítésben. A következő állításainkat, amint látják, a gyógynövény kémiára alapozva mondjuk,
Ha alaposan megnézik a növények hatóanyagait, ez a hagyományos orvoslásban az ízek klinikai hatásait fogja jelenteni. A víz dinamikus platformként fog itt viselkedni, és semmi más nem csinálunk, mint manipuláljuk ezt a vízplatformot ízek segítségével, ugyanúgy, mint a konyhában. A növényi kémia ízének értelmezésében a sejten belüli víz ezáltal nem pusztán oldószer lesz, hanem dinamikus szerkezeti elem is, amely mindegy koherencia domének ilyen kis pici kis buborékok segítségével fogja felerősíteni jelet és továbbterjeszteni a szervezetben. A növények kémiája ezen a platformon különösen érhetővé válik. Mondok példákat. Savanykás ízű növények, például a Cornus officinalis, vagy akár a savanyúság, amit megeszünk ebéd után. Vasárnapi ebédről beszélek, ez nagyon nagy kultusza van ugye Magyarországon. De a skizandra is. Stabilizálják a vízrácsot. Mire használom én a klinikai gyakorlatban? A rohanó gondolatok lelassítására. Pörög a Parkinsonos, adok neki skizandrát, és lelassulnak a gondolatai. Mikrotubulus gátlás. Semmi más nem. Hiperaktív mikrotubulusokat lassítok, és ezáltal lassulnak a gondolatai. Ugye ez a klasszikus org-theory, a Stuart Hameroff-féle tudatteóriából, majd a szünetben vagy esetleg privátban nagyon szívesen beszélgetek erről. Szóval a lényeg az, hogy ezek a növények, a savanykás ízű növények stabilizálják ezt a rácsot. Mások, például a gyömbér, a kamilla, vagy a pinelli, a ternata, ugye? De kamilla az a legegyszerűbb, ezt ismerik itt is. Az autofágiát támogatják. Az autofágia semmi más, mint a szárító mechanizmus, a sejtnek egy önemésztés, egy kontrollált önemésztési folyamata, ahol ezt a biofilmet, az inaktív metabolitokat, anyagcsere termékeket lebontjuk. Ha ez ott felszaporodik, akkor úgy fog működni, mint a sár. Beleragad, meg a csiríz. Beleragad minden, akadályozza a kommunikációt, folyik az orrom egyfolytában, nőgyógyászati folyás, artritis, depresszió, akkor mit mondjak még ilyet, fehér nyelv, lepedékes nyelv, ezek mind biofilm tünetek, nem vesszük észre. Odaadjuk a 8. antibiotikumot, ki van hűlve a beteg, olyan nedves és hideg, mint az erdő alja, odaadjuk a 8. antibiotikumot, még jobban kihűtjük, ahelyett, hogy adnánk egy kis gyömbért, meg kamillát. Én nem, még egyszer mondom, az antibiotikumoknak megvan a jogos helyük. Egy másodpercig nem bírálom. Fantasztikus dolog. De egyetlen probléma van, hogy amikor 8-szorra adjuk, és nem mellette már egy hideg mezőről van szó, még jobban kihűtjük a beteget, és csodálkozunk, hogy nem akarja magát összeszedni, nem értjük. Lesz itt egy hölgy a teremben, aki majd erről fog mesélni, Crohn betegség, annak az inaktív szakasza tipikusan damp cold, vagyis hideg nedvesség szindróma, és ezt egy finoman kell melegíteni gyömbértával reggelente, és azóta jobban van. Szóval igen, beszéltünk az autofágiáról, igen, a vízrács visszaépítése. Nagyon egyszerű, cékla és uborka. Ezek segítenek olyan flavonoidokkal, karotinoidokkal és terpénekkel, most nem megyek bele a részletekbe, tök fölösleges. Egy a lényeg, hogy magas víztartalmú növények segítenek visszaépíteni a vízrácsot, gesztenyes, fült gesztenye. Ez Shu Di Huang kínaiul, tehát főt Rechmania glutinosa, olyan, mint a gesztenye, ahhoz hasonlatos cucc, és segítenek visszaépíteni a vízrácsot. Asparagus, ezt ismerik itt is. Ugyanezt csinálja, csak nincs elmondva, nincs ráépítve erre a platformra, és ezért senki nem érti. Szóval, vissza ide. Eddigi kutatásaink arra engednek következtetni, hogy bizonyos gyógyszer-növényi kémiai interakciók is majd előre lesznek jelezhetőek ezen a platformon. Ahhoz, hogy ezt mélyebben megértsük, sokszor először is tisztázni szeretném, hogy hogyan alakulnak is ki a betegségeink. Ezt úgy hívjuk nyugaton, hogy hajlam. Hajlam. Ez az elmúlt 2019 környéki világméretű események során kellett volna, hogy óriási szerepet kapjon. Mindenki mindent kezelni akart. Egyet felejtettünk el, csökkenteni a hajlamot. Azt nagyon elfelejtettük. Nézzük meg, hogy miről is van itt szó. Ennek a diának az indításához felteszek egy egyszerű kérdést. Hogyan tudják önök azt megmagyarázni, hogy van egy ember, aki megiszik egy pohár baktériumot, és semmi baja se lesz. Aztán jön egy másik ember, és megissza ugyanazt a pohár szennyezett vizet, most nem
szó szerint szennyezett vízről van szó, de egy esetleg valamilyen szinten baktériumokkal kontaminált vizet, és megbetegszik. Ugye úgy hívják ezt az angolok, hogy Delhi belly. Elmentek Delhibe, megitták a helyi vizet, aztán ment a hasmenés tőle. Elnézést kérek, ha valakit így megsértettem ezzel. De lényeg az, hogy mi lesz a két ember közötti különbség. Miért betegszik meg? A hajlam lesz ott. És meg fogjuk látni, hogy a hajlam mögött ott van a krónikus steril-gyulladás. Ennek a megválaszolásához most végig fogjuk venni, hogy mit csinálnak ezzel a gyógynövények. A gyógynövény kémiai értelmezésben a hajlam azt jelenti, hogy a sejteket ebben az úgynevezett cell danger response-ban, vagyis sejtveszély válaszban tartjuk. Ennek lesz 3 állomása. Gyulladás, proliferáció, sejtosztódás és integráció, vagyis az új sejthalmaz visszaépítése az eredeti nagyba. Ezt legegyszerűbben ott tudjuk utolérni, hogyha mondjuk csinálunk egy műtétet. Egy nagyon egyszerű műtétet, és ahogy gyógyul a seb. Ugye először lesz egy kis gyulladás, az lebontódik a sejttörmelék, ugye ez egy steril seb, és utána lesz egy kis sejtproliferáció, sejtosztódás, és a legvégén integráció, vagyis az újonnan keletkezett sejteket visszaillesztjük a nagy egészbe. Hogy ez honnan indul, ennek a megértéséhez egy kis metafizikát is idehoznék. Ugye minden ember indul egy bizonyos életfeladat csomaggal, leszületünk ide, most ez vallástól függően, valaki így gondolja, valaki úgy gondolja, de biztosan már sokan látták azt, hogy bizonyos dolgok, leckék visszatérnek az életünkben, hogy tanuljunk belőle. Na most vannak leckék, amelyeket nem tudunk feldolgozni. Legyen az korai gyerekkortól kezdve felnőttkorig bármikor. Ez amikor nem vagyok még teljesen túl rajta, ez megbántott ez a disznó, de már túl vagyok rajta, jó lenne ezt átbeszélni valakivel, vagy átgondolni, vagy megfejlődni ezt az egészet. Helyet kell állnom az adott szituációban. Szóval ezeket a dolgokat szeretjük lenyomni a tudatalattinkba, ebből lesz az úgynevezett árnyékszemélyiség, amit nem szerettek a szüleink, hogy így viselkedjünk, úgy viselkedjünk, most nem semmiféle negatívra nem szeretnék biztatni senkit. Arról van szó, hogy vannak fel nem dolgozott traumáink, amelyek bizonyos pontokon tetőtől talpig gyengíteni fogják a szervezetet, és ezek lemerítik a mi energiaháztartásunkat, a mitokondriumainkat. Ezáltal ugye leesik az energiaszint, jönnek az anyagcsere termékek, a feldolgozatlan, illetve a hibásan működő anyagcsere termékek. Például ilyen lesz akár egy tüskefehérje is. És ezt mindenkire rábízom, hogy mit gondol erről. Ebben nem kívánok állást foglalni. Szóval a lényeg az, hogy jönnek ezek az anyagcseretermékek, és ezeket le kéne bontani. És erre jön a steril gyulladás. A gyulladás az mindig egy energiahiányos állapot. Ezért ilyenkor azt csináljuk, hogy lehűtjük a gyulladást, és mindig párhuzamosan vele elkezdjük felépíteni az energiatermelési folyamatot. Tehát szépen lassan melegítjük a mitokondriumokat, és ezáltal visszaszoktatjuk a szervezetet a normális energiatermelésbe. Úgy hívjuk ezt ugye, hogy immunológiai Warburg shift, meg onkológiai Warburg shift az orvostudományban, de nem akarok ennyire technikalizálódni, maradjunk az egyszerűségnél. Szóval szépen lassan elkezdjük melegíteni a szervezetet, legegyszerűbb példája, adok antibiotikumot melléjek, igyon egy kis gyömbérteát, vagy kis mentával hozzá, mézzel, és már is jobban lehet tőle. Erről majd fog beszélni a technikus hölgy, akit hónapok óta kezelek ilyen ügyben. Szóval, mi történik? Hogyha jön egy sejtstresszor, tehát valamilyen veszélyhelyzet, akkor a sejt bezár. Ez olyan lesz, mint a várostrom a középkorban. Bezár, se kisebe, semmi. Nem tud kimenni a kóros jel, tehát a trauma, tudjuk izolálni a traumát, de nem is jön be a kaja. Ezáltal a mitokondriumok egy idő után nem tudnak dolgozni, nem lesz energiatermelés, átállunk anaerob glikolízisre, ezt úgy hívjuk, hogy Warburg shift, és ugye mondok egy egyszerű példát, a cukorbetegség. A cukorbetegségnek egy része attól van, hogy a sejtmembránnak a permeabilitása lecsökken, és ezáltal nem tud bemenni a glükóz. Ennyire egyszerű gluttranszporterek. Mit csinálunk mi gyógynövényekkel? Oldjuk a sejtmembránt egy kis szappanszerű cuccal. Most nem szó szerint mondom, de a szaponinok, pontosan ez lenne a lényege, hogy oldják a sejtmembrán viszkozitását, és ezáltal hozzá aláteszünk egy kis támasztékot, és ezáltal javulni fog a sejtmembránál teresztő képessége, be tud menni a kaja, javul a cucc, javul a helyzet. Tételezzük fel, hogy ezt megfordítottuk.
A legtöbb gyulladásos betegségünk egyébként innen jön. Magas vérnyomás, besűrűsödik a vér. Akkor rákok, autoimmunitás, autizmus, neurodegeneráció, neuroinflammáció mind innen jönnek. Ezek legtöbbje krónikus, gyulladásos megbetegedés. Ha ezen ne adj Isten sikerül túljutni, akkor jön a következő. Jön a sejtproliferáció. Mi tartoznak ide? Daganatok, kérem szépen. Traumazárványok. Nem tudtam vele foglalkozni, nem tudtam megoldani a szituációt. Kicsit még rálöktek egy kis alumíniummal, ami ugye lebontotta a vízrácsot, és itt már a kollégák utaltak rá korábban, alumíniumok és nehéz fémek, amelyek lebontották a vízrácsot, a sejtmembranhoz kötött vízrácsot, és akadályozták a kommunikációt, amit egyébként úgy hívnak a kínaiak, hogy chi. Ez semmi más, mint bioáram, ami ott fut, és biofotonok, semmi más az ég egyatt a világon, nincs itt misztikum, kérem szépen. Csak maximum nem értjük. Szóval, megtörténik a proliferáció, ugye újraépítettük a szöveteket, és utána ezt integrálni kéne a nagy egészbe. Mi akadályozhatja az integrációt, amit mondtam, biofilmek egyik részről. A másik részről pedig a hírhet, még nem vagyok egészen túl rajta, ez a disznó, ez megint elhagyott, még nem vagyok teljesen túl rajta, de már majdnem. Ez a másik része. Pszichológia. Mondok példákat, post-covid, post-Lyme disease, az összes chronic fatigue syndrome, tehát a krónikus fáradtság szindrómák, ahol mindenhol biofilmek vannak jelen. Én a biofilmeket úgy tudnám metabolikus, vagy metaforikusan mondani, hogy fel nem dolgozott trauma problémák. Nyilván nem mindegyik pontosan ugyanígy, de szimbolikusan, ha megkérdezem a beteget pszichológiailag, hogy mi a problémája, azt fogja mondani, hogy itt és itt és itt van a probléma, és vissza lehet fejteni. Szóval tételezzük fel, hogy túljutottunk ezen a részen, és bizony-bizony a gyógynövényeinkkel mind a 3 fázisban tudunk segíteni. Lehűtjük a gyulladást, akkor ez a gyulladásos fázis, proliferációs fázisban megnyitjuk ezt a traumazárványt, segítünk a kemoterápiának azzal, hogy autofágia blokkolókat beadunk, tehát több lesz a kemoterápiás szer, ami rendelkezésre áll. Erről van evidencia, tehát bárkinek szívesen megmutatom. Tudjuk blokkolni a célzottanak a kemoterápiás szer metabolizmusát, és mellette tudjuk támogatni a sejt regenerációját, vagy a szervezet regenerációját, tehát kevésbé lesz hajhullása, kevésbé lesz anémiája, immunszupressziója, étvágya jobb lesz, hamarabb helyreáll 2 kemoterápiás ciklus között. És végül olyan a harmadik dolog, ugye az integrációs rész, ez nagyon egyszerű, amit itt tudok mondani. A Lyme-kór, ami egy nagyon egyszerű példája ennek, felmelegítjük a mezőt, a szervezetet, szépen lassan is lebontjuk a biofilmet, ennyire egyszerű. És ezzel már is lehet neki segíteni. Mindezt úgy mondom, hogy ebben a 3 fázisban egyaránt be tudunk avatkozni úgy, hogy adunk egy új esélyt a sejteknek a regenerációjára, és hogy véleményünk így, mert azt gondolom, hogy a véleményünk szerint az ember nem betegségre született. Az ember nem betegsége született, ezt tudták Indiában, tudták Kínában, tudták a szkíták, tudták az arabok, és minden ősi civilizáció tudta ezt. Ezt valahogy az elmúlt 100 évben elfelejtettük. Ők nem betegséget gyártottak, ők betegséget próbáltak valahogy kezelni, sokszor sebészet nélkül, és megoldották akár ezt úgy is, hogy az ő antibiotikus formuláikkal még akár akut hasat is tudtak gyógyítani. Én nem azt mondom, hogy kell, eszem ágában sincsen, a vakbelet meg kell operálni, ez nem kérdés. Menjen be, meg kell operálni a vakbelet, ez nem kérdés. Mindig először azt kell kizárni ilyen esetben, ami nem öli meg a beteget akutan vagy krónikusan. Ez nagyon fontos, ezt kizárjuk jogilag, le vagyunk védve, és azután lehet kezdeni gondolkodni, hogy mit tudunk tenni. Ez egy krónikus belgyógyászat. Ez nem egy sürgősség feltétlenül, ez egy krónikus belgyógyászat, én ezt úgy tudnám kategorizálni. Szóval, ahogy elmondtam, mi nyugaton kiválóak vagyunk sebészetben és akut ellátásban, a szike mindenben ott van, szülészetben, pszichiátriában és sokszor ott is, ahol nem kéne. Ez az erősségünk, de a gyengeségünk is. Krónikusan ugye életminőséget kéne javítani, kevesebb szemetet termelni, és lehetőleg nem minden aprósággal menni az ügyeletre. De természetesen van, amikor oda kell menni, és ez nagyon fontos, tehát fel kell tudni ismerni, amikor oda kell menni, de egyszerű gyógynövény
formulákat is lehet otthon tartani, amelyekkel, hogyha érzem, hogy gyengülök, este beveszem, ez olyan, mint az ágyas pálinka. Este beveszem, reggelre jobban vagyok tőle. 1-2 adag ilyen gyógynövény, és már is jobban leszek tőle. Reggel, van egy reggeli formula is egyébként, ami erőt ad, hogyha lesz egy nehézebb napom, ezt beveszem, asztragálus, ginzeng, egy kis gyömbér, és már is ezek adaptogének, már is jobban leszek tőle, és kibírom az egész napot, és nem esek ágynak mondjuk egy őszi napon, amikor kevés fény van egyébként is. Szóval, erről beszéltünk már, igen, hogy miket a növények hogyan segítenek a CDR-ben. Itt még egyszer kiemelnék egy nagyon fontos dolgot, ugye a 4 íz. A keserű íz, például az unikum, csökkenti a gyulladást, stabilizálják a lizoszomákat, energiát nyelel és hűt. Nem véletlen, hogy a magyar unikum, ugye, vagy a kínai keserű gyógynövények, vagy akár legyen mondjuk az egynyári öröm is, mind-mind tisztító, hűtő és nyugtató hatásúak. Nézzünk más ízt, a sós. A kínai medicinában ugye vannak az ízek, és az alapján definiálják a növényeket, de ez igaz a nyugati gyógynövénymedicinára is, a szkíta medicinára is, a bedui medicinára is. A sós az puhít. Ahogy a páclé puhítja, és átjárja a sonkát, így képes a testben is oldani a megkéményedett struktúrákat. Itt megint ugye traumazárványokról beszélünk, amelyeket fel kell puhítani, például ilyenek tumorok is, ezt adják is a kínaiak erre. A sós növények, mondok egy példát, most teljesen mindegy, bár lehet ide hozni, Scrofularia nymphoensis, vagy bármi egyéb, Shuanshennek hívják kínaiak, képesek ezeket a merevségeket fellazítani. Ugye a csípős, amit már említettem, a csípős paprika az mozgat, érezzük és ezt időnként, nem csak a gyomor-bérett traktust a mellékhelyiségben, hanem a vért, a mezőt és a mozgást is. Szóval a gyömbér, gingerolja, az egy lipoxigenás gátlóként működik. Itt van a membránom, ez egybe tartja, és segíti a vér iszaposodását megakadályozni, emeli az étapotenciált, és ezáltal fokozzák a keringést. Egy minimális vérzésveszélye van, ezért mindig célszerű monitorozni. Mondok majd példát rá, enyhe gyömbér, tehát volt betegem, akinek adtam ezt, kihűlt várandóságban, és szépen megmaradt a baba tőle. Most már 3 éves a gyerek, holnap jön ide a kisgyerekkel meghallgatni az előadást. Szóval ez hasonlít ez a hatás, ugye ez a vérhigító hatás az aspirinhez, de ez megint nem bináris, ez nem mindent vagy semmit, ez hangolható. Tehát néha kevesebb kell, néha több kell. Figyelni kell, hogy ne legyen problémája, ne jelentkezzen mellékhatás. Én általában SMS-en, vagy Facebookon, vagy WhatsAppon szoktam tartani a kapcsolatot, elmondom, mire figyeljen, és így tudjuk ellenőrzött keretek között körülmények között ezt alkalmazni a beteg megnyugtatásával. Szóval így szoktuk mi ezt csinálni. A savanyú íz ugye az összehúz. Ahogy a citrom is összehúzza a szánkat, ugyanúgy összehúzza az epeutakat is. Vagy a savanyított zöldségek fogyasztásán keresztül ugye, támogatja az emésztést és a szervezet tónusát egy jó vasárnapi ebéd után. Az édes íz az nem csak egy örömforrás, hanem a víz állványzata is lesz. Ezek nagy poliszaharid makromolekulák, és ezek az extracelluláris mátrix, vagy a sejten kívüli mátrix állványzatául fognak szolgálni, és így táplálják és segítik a CDR harmadik fázisát, vagyis az integrációs fázist, amikor vissza kell építeni az újonnan keletkezett sejttömeget a szervezet egészébe. Ezért kell az édes a gyógyulás utolsó szakaszában, ami újraépíti a rendet. Az ilyen egyszerű lenne, akkor én nem állnék itt, erre nem lenne szükség. Azonban idő kell, mire ugye ez átmegy a gyakorlatba. Kamilla, ugye, ez imént beszéltem a kamilláról, volt belőle probléma, hogy az kiszárítja a beleket, károsít egyebek, ha egyedül alkalmazom, ha nem kombinálom egy kis mézzel, ha nem teszek melléje mondjuk egy kis uborkát, vagy mentát, vagy egy kis céklalevet, vagy cékla turmixot, akkor biztos, hogy ki fog szárítani, de egy hölgynek, aki mondjuk a Crohn vagy colitis ulcerosa bélgyulladás krónikus, inaktív fázisában van, ezek legtöbbször hidegkéz, hideglábakkal jönnek, puffad, mert a mitokondriális aktivitása gyenge, nem csak a szervezet van kivéve, hanem a teljes mitokondriális energiahálózata,
És ilyenkor őt fel kell melegíteni, nagyon jó rá kamilla, illetve a gyömbértea is. Én ilyenkor azt szoktam csinálni, hogy adok neki gyógynövényt, és megmondom neki, hogy iszogassál hozzá egy kis kamillát, amikor úgy érzed, hogy hidegebb kint az idő, vagy érzed, hogy ki vagy hűlve, hideg kezed, lábad, van egy kis derékfájásod, ami ugye legtöbbször adrenal-fatig következménye, tehát mellékves elégtelenség, sokat pisil, cukorfalás, hideg kezek, hideg lábak, alacsony libidó, sok vizelet, ugye a Conn és Addison szindrómák nyugati medicinában. Erre a szintetikus, vagy a gyógynövény medicina semmi más nem ad, mint növényi eredetű szteroidokat, amelyek nem lenyomják a mellékvesét, hanem segítik. Ez lesz a különbség. Szóval a kamilla így szárít. Szárít, mert beindítja ezt az autofágiás önemésztési folyamatot. Mondok rá nyugati példákat. Metformin, metilénkék, klonidin, verapamil, amiodaron is, de ugyanígy a kamilla is, vagy az Atractylodes macrocephala a kínai medicinában, a gesztenye, a pinellia, a pória. Ezek a szárító gyógynövények, vagy dampnessre vezető gyógynövények. Ezzel szemben vannak az inhibitorok, amelyek gátolják ezt az önemésztési folyamatot, például a Sophora flavescens, bizonyos protonpumpagátlók, vagy bizonyos hideg gyógynövények is ezt inkább fékezik az autofágiát, és ezért gyulladáscsökkentő célról is szokták őket adni. Ilyenkor kell ugye rájuk melegíteni, hogy az autofágia gátló hatását is ki tudjuk küszöbölni. Ezért szoktam adni az antibiotikum mellé egy kis gyömbért, mert a gyömbérrel fel lehet melegíteni ezt az autofágiás hatást, tehát a nyelve nem lesz többé fehér, hanem szépen pirosodik, vagy hát egészséges színe lesz. Érdekes módon a gyógynövényeknél érvényesül a hormézis görbe. Ez azt jelenti, ez olyan, mint a pálinka. Kis mennyiségben orvosság, nagy mennyiségben kevésbé orvosság. Próbálják ki. Szerintem mindenki ismeri a következményeket. Keveset iszok belőle, hogy milyen leszek, ha sokat iszok belőle, más milyen leszek. Szóval érdekes módon így kis dózisban egy picit ugye destabilizálja a vízrácsot, és a sejtmembrán nagy dózisban viszont már káoszt generál, hát ezt tudjuk is. És a különbség itt az lesz, most nem a pálinkáról beszélek, hanem a gyógynövényről, hogy ha kis dózisban adom az egészséges sejtnek, ami ennek alacsony lesz a metabolizmusa, akkor keveset vesz fel belőle, szépen stabilizálja a vízrácsot, az anyagcseréjét. A tumoros sejt, az sokat felvesz belőle, ott méreggé válik, destabilizálja a vízrácsot, és így elhal. Két módja lesz, hogy elhaljon. Az egyik az kontrollált körülmények között lesz, hogy apoptózissal, tehát szépen lassacskán elhal a sejt és megeszi önmagát, vagy pedig, hogyha teljes káosz generálunk, akkor piroptózis vagy nekroptózissal elpusztul, tehát teljesen szétesik és gyulladás generál. Ez már a dózistól függ nagyon sokszor. Láthatjuk, hogy régen minden falusi háznál volt egy kis parasztpatika. Ugye gyógynövények, amikhez mindenhez hozzá lehetett nyúlni. Nem megyek itt most végig ezen a dolgon. Itt van 4 formula, reggel egy energiaadó, este egy lazító és altató. Mi mindig azt csináljuk, hogy a pácienst igyekszünk ebbe a napi egészséges hintába visszarakni. Reggel energiatabletta, energetizáljuk, építjük az izmát, mondjuk egy szklerózis multiplexesnek, látni fogjuk, este pedig egy lazító altatót fog kapni. Hogyha helyreállítjuk az alvását, akkor nagyon sokszor elindul a regeneráció is. Éjszaka nagyon sokat szoktak sírni. Meg fogjuk látni majd. Általában ezek a gyógynövények sokszor traumákat hoznak felszínre. Mindig szoktam mondani, hogy készíts oda egy doboz papírzsebkendőt éjszakára. Itt van 2 antibiotikum, amit szoktam használni, mindjárt látni fogjuk, hogy működnek. Amit sokszor adok szintetikus antibiotikum mellé is, és így a 2 együtt dolgozhat nagyon szépen. Számunkra is első a biztonság, ha jön a vészhelyzet, ezt megtanulni, felismerni, és természetesen elsődleges mindig az kizárni, hogy a páciens nehogy milyen helyzetbe kerüljön, hogy akut állapotromlást eredményezhet. Ezt jogilag is természetesen fontos, hogy le tudjuk védeni magunkat. De ugyanakkor hangsúlyoznom kell, hogy tisztán látjuk, hogy a nyugati medicina kiváló a sebészetben és a számos akut helyzet ellátásában. Azonban krónikusan több szemetet termelünk, sokszor ott vannak a felesleges műtétek, kórházi napok és a 88. antibiotikum is, és ezáltal a hatékonyság sokszor elmarad. Igen, szóval a következő dia az arról jön, hogy
megtanuljuk ezt felismerni. Tehát ha mezőm állapota, nagyon egyszerű triviális dolgokat fogok mondani, ennél bonyolultabb a helyzet, de hogy értsék a lényeget. Megtanulni, felismerni, hogy milyen a mezőm állapota. Hogyha fázom, hogyha érzékeny vagyok a hidegre, hogyha nem tudok, hogyha puffadok, ha hidegek kezeim, lábaim, ha nem igazán vágyom a együttlétre egyebek, akkor az egy hideg mező állapotát jelenti, ilyenkor melegíteni kell, ilyenkor fölösleges a 28. antibiotikumot adni, mert nem fog eredményre vezetni. Megint mondom, ha akut helyzetben vagyunk, akkor természetesen a gyulladást el kell hárítani, de hosszú távon két akut állapotrosszabbodás között bizony el kell gondolkodni azon, hogy hogyan lehet ezt a szituációt felmelegíteni, a biofilmet megemészteni, és szépen helyreállítani a rendet. Mondok egy példát erre, kakukkfű. Nagyon jó nyákoldó, fertőtlenítő hatása van, szárít, de nem túl erősen, ugyanúgy, mint a kamilla, főleg, hogyha melegítő hatású gyógynövények mellé is tesszük. Kifejezetten jó lesz a bélrendszer fertőtlenítésére, mindjárt fogjuk látni a hölgy, aki jön fel egy esettanulmánnyal. Crohn colitis ulcerosára inaktív szakaszában, amikor hideg és nedves a terep, mint az erdő talaja. És ugye ilyenkor ezt fel kell szárítani, és fel kell melegíteni ezt a szituációt. Mondok példákat ilyen szituációra. Túl sok bennem a hő, száraz lesz a széklet, sötét lesz a vizelet, szájszárazság keletkezik, gyulladásos markerek magasan lesznek, ezt ismerjük már nyugati medicinából, nem megyek végig. Ha ennek az ellentétje jön, amit már mondtam, az a hidegmező lesz, és ezt viszont melegíteni kell, és ebben szintén másként kell eljárni. Először az előző esetben le kell hűteni és óvatosan melegíteni, a másik esetben viszont egyértelmű melegítésről van szó. Mondok példákat. Itt van egy 75 éves nőbeteg, aki egyes típusú diabéteszben szenved, neuropátia, retinopátiája van. Ez azt jelenti, hogy valamiféle komplikáció, diabéteses komplikáció is fellépett a szemére, illetve a vesélyére. A betegnek az volt a probléma, hogy itt van ez a középső lábúja, ezt le akarták vágni, látják is. Ez volt a kezelés napján, így ezzel jött hozzánk, hogy akkor hát ezzel kezdjünk valamit, mert ezt a sebész le akarja vágni, mert hát nagyon csúnya állapotban van. Erre kapott ő dalacint, és mellette pedig adtunk neki egy herbális zöld antibiotikumot, amelyet együtt szedett a dalacinnal. Láthatják, hogy így javult a beteg állapota, ez 3 nap után van. Összesen 4 napig szedte a dalacin, illetve herbális antibiotikum kombinációt. Visszament egy hét múlva a szakrendelésre, és azt mondták neki, hogy köszönjük szépen, akkor ő ezt nem szeretnék levágni a lábát, nem szükséges, vagy a lábujját. Úgyhogy meg is maradt a lábujja, és érdekes módon a személyzeti kontroll is a retinopátia javulását eredményezte, úgyhogy ez lett az eredményünk. Egy apró komplikáció becsúszott, annyi, hogy haragos lett a paciens, felidegesítette magát valamin, lett egy icipici orvérzése, ettől megijedt, tehát neki kellett mondani, hogy akkor nyugodjon meg, és hagyja ezt abba, és utána csökkentett dózisban folytassa. Úgyhogy végül is sikerült eredményt elérni, de itt szeretném hangsúlyozni a folyamatos kapcsolattartást a pacienssel, tehát nem hagyjuk magára, még ha távmedicina, a telemedicináról is van szó, ennek is vannak korlátai, ennek is van biztonsági körülményei, amiket figyelembe kell vegyünk, részben a beteg miatt, részben jogilag. Tehát folyamatos utánkövetés volt, és így sikerült jól kormányozni a helyzetet. Tehát igazándiból az eredményünk az lett, hogy sikerült megmenteni a lábujját a hölgynek, és a szeme sem romlott tovább. A következő egy pangásos szívelégtelen úr valahol Zalaegerszeg mellett. Ebben az esetben ő bőrére kapott, erre a fekére kapott herbális készítményt a szívgyógyszerei mellett. Leszívattuk az ödémáját a nyugati vízhajtó és a keleti vízhajtó kombinációjával, és ilyen szépen begyógyult neki a lába. Úgyhogy ez is egy ilyen sikeres szituáció volt. Itt megint fontos az, hogy a beteg hosszú távon együttműködjön, tehát meg kellett erősíteni, felügyelni kellett, bíztatni kellett, illetve az esetleges kérdéseit meg kellett válaszolni. Ilyenkor mindjárt fogom mondani, hogy a kollégákkal is együtt szoktunk működni, úgyhogy itt jön emiatt a dolog.
Egy 40 éves körüli hölgy példáját hozom, aki gyulladásos bélbetegségben szenved. Hogyha úgy gondolja, akkor ő most fel tud fáradni egy pillanatra a színpadra, és nála kétféle formulát használtunk. Az egyik az egy zöld antibiotikum-szerű formula, amit akkor kapott, amikor akutan fellángolt a szituáció érzelmi probléma miatt, vagy pedig hát legtöbbször érzelmi háttér volt, és a két, amikor jön a véres széklet és nagyon fáj a hasa, akkor zöld antibiotikum, lehűtjük az akut gyulladást, és utána pedig egy fenntartó formulával szárítottuk és helyreállítottuk a bélfalat. Kérlek szépen, gyere ide egy pillanatra, ő Aranyos Noémi, fogadják sok szeretettel. Őt kezeltük bélgyulladással, és csak egy mondatban, hogyha el tudja mondani nagyon röviden, hogy mit tapasztalt és hogy érezte magát. Köszönöm szépen. Sziasztok, Aranyos Noémi vagyok. Egy kedves ismerősöm által ismertem meg Attilát. Mostanában nagyon megerősödtek a tudateim, és nem egyszer volt olyan, hogy majdnem a mentőket kellett kihívnom, ugye a lakótársam volt ott. És szerencsére kéznél volt, és elkezdtem szedni a termékeket, amit kaptam, és nyilván ugye nem rögtön javultak a tüneteim, hanem szépen hullámosan. Valamikor nagyon jó volt, valamikor meg nagyon rossz volt. Ugye nekem nagyon sokszor volt álmatlanságom, nem tudtam aludni a tüneteim miatt. És valamikor emelni kellett a gyógyszereknek, vagyis a gyógynövényeknek a adagot, valamikor meg csökkenteni kellett. De egy hónapja szedtem ezeket a tablettákat, és hála Istennek azért javult. És igazándiból 16-án elfogyott a tabletta, és előtte még 3 napig ilyen nagyon erős fájdalmaim voltak jobb oldalon, nagyon érzékeny volt. Ugye azt is tudni kell, hogy én érzékeny vagyok az ételekre, meg ugye azokat is ugyanúgy be kell tartanom, akármit nem ehetek. És ahogyha elfogyott a tabletta, 3 napig ugye még volt ez a tünet, és vasárnapra egyre jobban éreztem magam. Még vannak kis tünetek, nyilvánvalóan kell majd folytatni, de ennek hatására szerencsére sokkal jobban érzem magam, mert eddig a munkában nagyon sokszor befolyásolt ez a bél probléma. Tehát nagyon nem tudtam menni dolgozni, nem tudtam aludni, tehát nagyon befolyásolta az egész életemet, kihatással volt. Ennyi volt. Köszönöm. Köszönöm szépen. Szóval igen, a Noémin sikerült segíteni, ez egy folyamatos munka lesz. Nagyon fontosnak tartom a pszichés támogatást is. Most bizalmas beteg információs adatok miatt nem árulnék el többet az érzelmi oldalról, de itt mindig határhúzási problémák, korábbi esetlegesen határátlépések pszichológiailag, esetlegesen sok hölgy jön ilyenkor bántalmazással, bántalmazó gyerekkorral, ezeket kell feltárni. A Crohn colitis ulcerosa mellett ugye azt mondják a pletyka, hogy a belegben a haragot tároljuk, tehát most nem mennék ennek bele a fejtegetésébe, de egy a lényeg, hogy a pszichés támogatás nagyon fontos. Nem oldjuk meg a pszichés támogatást, nem lesz javulás, én szerintem legalábbis. Menjünk egy következőre. Egy 29 éves lengyel hölgy lesz, van még egy pici időm. Ő Izlandon él, és szklerózis multiplexben szenved. Ő lengyel és angolul beszél, így a terápiát angolul folytattuk le internetes videóhívások formájában. Ő izomgyengeséggel, mozgáskoordinációval, mozgáskoordinációs problémákákkal keresett meg minket online, és olyan súlyos állapotban volt, hogy nem bírta ellátni a 2 éves kisfiát otthon. Mindig szociális munkást kellett hívni azért, hogy ellássa a kisfiát, ameddig a férje, aki szakácsként dolgozik, egy magyar úriember, elment dolgozni, és addig a gyereket valaki gondozza. A lakáson belül mindig mankóval járt, és hát igen, nagy problémákkal küzdött. Ő kapott 2 formulát, kapott egy reggelit, amivel erősítettük a szervezetét, a mitokondriumokat melegítettük, és helyreállítottuk az izom struktúrát, és kapott egy esti formulát, amelyel hűtöttük egy kicsit, és támogattuk az alvását. Ő amitriptilinen van, ugye azt erről tudni kell, hogy ezek a nyugati szerek, mint az amitriptilin, az antipszichotikumok,
az antibiotikumok fantasztikus dolgok, ugyan akkor egy úgynevezett damp heat, damp cold szindrómát csinálnak, ez azt jelenti, hogy lehűtik a gyulladást, ugyanakkor lehűtik a mitokondriumokat is, tehát sokkal nehezebb lesz utána a helyreállítás. Végig kell kérdezni a beteget erről. Hidegek a kezei, lábai, fája a dereka, puffa, de hideg intoleranciája van, nehéz járása van, és nyomon lehet érni ezeket a panaszokat. Szóval egy a lényeg, hogy ő megkapta ezt a formulát, és körülbelül egy olyan 2 hónap alatt jobban lett, és már el tudott menni a családjával Olaszországba nyaralni. Úgyhogy nemrég onnan írt, hogy akkor elmentem a párommal és a fiammal Olaszországba nyaralni. Szóval ennek nagyon örültünk. Fontos volt az is, hogy itt is pszichés támogatás zajlott. Ő is egy bántalmazó háttérrel jött, és vissza kellett fejteni azokat a pontokat az életében, amelyek nála kritikusak voltak, és ezáltal csak nyelte a traumát, és egyre több feldolgozatlan traumája lett. Igen. Szóval kapott ő mellé egyébként egy kis B12 vitamint is, tehát nem volt semmiféle ellenvetésünk ez ellen, és szorosan együttműködtünk a neurológussal is. Tehát leírtuk a neurológusnak, hogy mit tervezünk, milyen helyzet, mire a kezelési stratégia, evidencia, stb. És így együtt tudtunk működni, és nem volt ellenvetésük. Szóval itt volt egy másik hölgy, aki egy 60 év körüli hölgy Nagy-Britanniából. Ő 3-szorosan oltott, és ezután egy méh tumorral érkezett hozzánk, embrionális rabdomioszarkóma volt, megkapta a hiszterektómiáját, és tehát kivették a méhét, és utána készült egy PET-CT szken, és ami negatív lett, de ő mégis a statisztikára való hivatkozással bevállalta a kemoterápiát, meg elküldtük neki a mi készítményeinket, amelyeket 2 kemoterápiás ciklus között kellett volna szednie, ugyanakkor a hölgy rendkívül mély depresszióba esett, és hát teljesen elment az életkedve, és azt mondta, nem csinál semmit, és hát sajnos őt nem tudtuk tovább kezelni. Szóval szerettem volna erről is nyilatkozni, hogy vannak azért nehézségek is. A terv az lett volna vele, hogy őt 2 kemoterápiás ciklus között annyira szinten tartsuk, hogy könnyebben vegye a soron következő kemoterápiás ciklusokat, tehát immunszupresszió, immungyengeség, hajhullás, étvágytalanság, hányás, és egyebek, ezeket szerettük volna csillapítani és támogatni a kemoterápiát, de ő sajnos teljesen feladta a küzdelmet. Szeretnék itt zárásképpen 2 szülészeti bábáskodásról is szót említeni. Az integratív medicinában 4 szülési probléma jön föl. Az egyik az chi és yang hiány, ez azt jelenti, hogy a mitokondriumok nem működnek, izomgyengesége van, rektusdiasztázisa lesz, akkor cervix inkompetenciája, tehát nem tart rendesen a méh száj, ezeket általában ágynak küldik, hogy elvetéljen idő előtt. Ezek mindig fáznak, ezek a hölgyek, és ilyenkor nehezebben is indul el a szülés, sokszor visszatartják a magzatot, túlhordják, stb. És ilyenkor sokszor az első trimeszterben el is vetélnek, mert nincs elég szteroid, hogy fenntartsa a terhességet. Őnekik egész egyszerűen alapdiagnózisok alapján gyömbérfahét átadtam, és szépen megmaradt a baba. Úgyhogy jó lenne, hogyha a jövőben ezt is tudnánk promotálni, és időben ezt észrevenni. Én tanultam bábáskodást, tehát hogy olyan kell epidurális katéter nélkül segíteni a szülésben. Annak is megvan a helye, amikor valaki indeficienciával jön, tehát szárazság tünetei vannak, száraz a szája, nem tud kontrollt veszteni, extrém sportol, nem gyarapodik szülés alatt a gyerek, nincs elég magzatvíz, ezek mind olyan száraz tünetek, amelyeket kell kezelni, de ezeknél segíthet az epidurális katéter, és egy alacsony dózisú finom epidurális katéter sokszor ilyenkor sokat segít. Viszont visszatérve rájuk, őket ha melegítjük, és hogyha akkor ugye megmaradhat a baba, és ami még fontos, hogy ők, mivel nem tart rendesen a cervix, a mészáj, ilyenkor egész egyszerűen őket vagy rákerültetni egy labdára, vagy pedig szimplán a WC-be megszülnek otthon.
Tehát ennyire egyszerű. Miért? Ő konkrétan a budapesti hölgy, mire mennyi volt, egy olyan 3 óra hossz alatt maximum otthon megszült, úgyhogy nem volt semmiféle probléma vele. És ezt sajnos elfelejtik intézményekben. Én tanultam bábáskodni, úgyhogy én ezt szeretem csinálni. Jelenleg már nem csinálom, de ugyanakkor az irányelveket azokat nagyon szívesen elmondom bárkinek, aki ebben érdekelt. Angliában annak idején ezt csináltam. Szóval a másik 2 ilyen esetőség ugye az a blood meg indeficiency, erről már beszéltem, hormonhiány, illetve szárazságtünetek. Ezeket is lehet megfelelő étrenddel segíteni. Csak azt szerettem volna mondani, itt nagyon fontos, hogy az epiduralis katéter nem mindenkinek való, és néha többet árt, mint használ. Szóval megvan a helye ennek is, és jó lenne, hogyha ez a diagnosztika bekerülne a gyakorlatban. A UK-ban ezzel már elég jól előre járnak, ott nagyon támogatják az otthonszülést, és sokszor több figyelmet kap otthon a gyerek, otthon a szülőnő, 2 szülésznővel, midwife-val, mint hogyha bemenne a kórházba. És vannak szülőotthonok is, ugye nagyon pozitívan állnak hozzá a britek, és szerencsére van támogatás erre. Úgyhogy ezt nagyon jó volt annak idején látni. Szóval dióhéjban ennyi volt, van még 4 perc, 45 másodpercem, ha esetleg valakinek van valami kérdése, vagy építő jellegű kritika, nagyon szívesen várom, vagy akár a kávészünetben. Ha megmozdítottam egy-egy kérdéssel valamit, nagyon szívesen várom önöket a holnapi szekciótermi előadáson is, ahol egy barátságosabb beszélgetésben fogunk tudni esetlegesen elmélyülni olyan kérdésekben, amit máshol talán még feltenni sem mernek. Szóval nagyon szépen köszönöm a megtisztelő figyelmüket.